Sajtóhírek szerint ma Moszkvába látogat Orbán Viktor magyar miniszterelnök. Jó reggelt kívánok, ez itt már a napindító, én Perjési Tamás vagyok, ez egyelőre nem megerősített információ, de ha minden igaz, találkozik majd Vlagyimir Putyin orosz elnökkel, és tárgyalnak az ukrajnai békéről is. Gondolom sokan, akik követik a napindítót, emlékeznek arra, hogy néhány napja Kijevben járt Orbán Viktor magyar miniszterelnök, ahol találkozott Volodymyr Zelenszky ukrán elnökkel. Terítéken tehát a béke kérdésköre is ma is itt nálunk. Itt van már a stúdióban Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Valamint Árendás Péter külpolitikai szerkesztőnk. Szerusz, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, a nézőket is köszöntöm. Említettem tehát, hogy Kijevben járt Orbán Viktor magyar miniszterelnök, és ennek apropóján felidéztük, hogy hogyan is álltak eddig az Európai Unióban, akár a soros elnökök ehhez a konfliktushoz. Jöjjön egy összeállítás. Az orosz-ukrán háború kitörése óta a magyar a hatodik uniós elnökség, de az első, amely a békét, a tűzszünetet, a szemben álló felek közötti párbeszédet ösztönözné. A konfliktus kitörésekor Franciaország adta az Európai Unió tanácsának soros elnökségét. Ekkor még nem volt kommunikáció Moszkva és az Elizé palota között, de a beszámolók szerint a felek egymást fenyegették a különböző szankciókkal és az elszigeteléssel. A célunk elérés érdekében készek vagyunk bármit megtenni, a cél pedig az, hogy Oroszország ne nyerjen, hangsúlyozta akkor Emmanuel Macron. A franciáktól Csehország vette át a tisztséget, az új miniszterelnök Petr Fiala már foglalkozott az orosz-ukrán konfliktussal, de a cseh elnökséget értékelve a legnagyobb eredményként azt tartotta, hogy elfogadták az Oroszország elleni szankciós csomagokat. Nagy esély van arra, hogy az ukrán ellentámadás sikeres lesz, mivel Ukrajna motivált, csapatai pedig jól fölkészültek, és biztosan nem engednek be olyan erőket, mint az orosz hadsereg, fogalmazott Petr Pavel miniszterelnök. A cseheket Svédország követte a soros elnökségben, Stockholm katonák Ukrajnába való küldését sem zárta ki. Másrészt a skandináv állam kormányfője az ország területén atomfegyverek fogadását is kilátásba helyezte. 2023 második fél évében Spanyolország következett. Ekkor Pedro Sánchez miniszterelnök villámlátogatást tett Kijevben, és megerősítette, az Unió továbbra is támogatja Ukrajnát. Spanyolország pedig újabb harckocsikkal segítette Kijevet. Hat leopárd típusú harcjárművet küldünk Kijevnek, az a célunk, hogy a következő hetekben és hónapokban ezt a számot minimum 10-re növeljük. Emellett ki kell képeznünk a harckocsikat vezető ukrán katonákat is, mondta 2023 elején a spanyol kormányfő. Idén januárban Belgiumhoz került a soros elnöki poszt, a miniszterelnök 6 pontos listát írt ki, de ezekből egyik sem érintette az orosz-ukrán konfliktus békés kezelését. A háború folytatása mellett ugyanakkor az Európai Bizottság elnöke volt talán a leginkább elkötelezett. Ursula von der Leyen 6 alkalommal tett hivatalos látogatást Kijevben, de egyszer sem hozta szóba a békés rendezést. Az agresszor drámai kudarcot vallott. Ukrajna ugyanis ellenállt az orosz támadásnak, és sikeresen harcol. Mindenek előtt azért, mert Ukrajna szerte több millió nő és férfi olyan bátor, amelyel Moszkva nem tud mit kezdeni, mondta a bizottsági elnök tavaly májusban. A most soron lévő magyar kormányfő többször hangsúlyozta már, hogy a béke és a tűzszünet az egyetlen járható út, ami a gazdaság javulását is eredményezné. Tehát amikor a béke mellett érvelünk, akkor nem csak a keresztény humánum beszél belőlünk, nem csak a magyar történelem tanulsága beszél belőlünk, hanem a jól felfogott anyagi gazdasági érdekünk is. Nekünk tűzszünet kell, béketárgyalások és a háború minél gyorsabb lezárása. A miniszterelnök hozzátette, a magyarok tudják, milyen a háború, ezért is nagyon fontos a béke megteremtése. És hogy mi minden történt még az elmúlt 24 órában, fordulok Péterhez. Köszöntöm a kedves nézőket, az elmúlt 24 óra legfontosabb híreit szeretném górcső alá venni, azokból is tényleg a teljesség igénye nélkül talán a leglényegesebbeket emeltük ki. Több civil megsebesült, miután tűz alá vették Ukrajnában Nyikopol városát az orosz erők, ezt Kijev közölte, hozzátette az ukrán katonai vezetés, a föderáció rakétákkal és drónokkal mért légicsapásokat, emellett Harkiv és Csernyihiv megye számos településére, több civil megsebesült a támadások során. Az ukrán katonai vezetés arról is beszámolt, hogy
pilóta nélkül robotrepülőgépek többségét ugyanakkor sikerült a légvédelemnek megsemmisítenie. Ezzel szemben egészen más hírek láttak napvilágot Moszkvában. Az orosz legfrissebb hadijelentés szerint az orosz erők a frontvonalon visszaverték az elmúlt 24 órában az ukránok összes ellentámadását, és kedvező pozíciókat foglaltak el Donyeck, illetve Harkiv megyében. Kijev elismerte, hogy az ukrán katonáknak vissza kellett vonulniuk, eközben Csaszív jár egy részéből, az oroszok ugyanis ellenőrzésük alá vették a stratégiai szempontból rendkívül fontos város egyik körzetét. Csaszív jár, mint mondtam, stratégiai fontosságú, az adja annak a jelentőségét, hogy egy magaslaton fekszik, és hogyha az orosz erők az egész város felett megszerzik az ellenőrzést, akkor potenciális bázisként tudják a települést használni a nyugati Kramatorsk, mármint onnan nézve nyugati Kramatorsk és Szlavjanszk városok irányába, ha szeretnének előre nyomulni. Mindaddig lehetetlen fegyvernyugvási egyezményt kötni, amíg nem kezdődnek béketárgyalások Ukrajnával, ez pedig már az orosz elnök jelentette ki, aki Asztanában vett részt a szövetségeseknek a tárgyalásán, a Sánkhelyi Együttműködés Szervezetének tagállamainak állam és kormányfői vettek részt ezen az ülésen. Vlagyimir Putyin úgy fogalmazott, idézem, nem hirdethetünk ki tűzszünetet abban a reményben, hogy a másik fél valamilyen pozitív és lépést tenne. Ezt mondta tehát az orosz elnök, aki kitért arra is, hogy a föderáció feljogosítva érzi magát közepes és rövidebb hatótávolságú rakéták gyártására. Putyin elnök ezt arra alapozta, hogy az Egyesült Államok a közelmúltban több fórumon is serezte, fejleszti az amerikai rakétagyártás folyamatát, és egy rakétaszerződésből, illetve több is kilépett a közelmúltban. A következő globális békecsúcs találkozó már Oroszországnak is részt kell vennie, ez pedig az ukrán államfő hangsúlyozta. Volodymyr Zelenszky ugyanakkor igyekezett azt is hozzátenni, hogy Moszkvát nem Vlagyimir Putyin elnök fogja képviselni, mert szerinte az orosz elnök fél elhagyni a hazáját, és hogy gyáva. Hozzátette azt is Zelenszky elnök, hogy Kijev átfogó tervet készít a háború lezárására, amivel az Egyesült Államoknak és Kínának komoly közvetítő szerepe lehet. Zelenszky elnök emellett kitért arra is, miért utasított el Orbán Viktor miniszterelnök keddi tűzszüneti javaslatát, amelyet a magyar kormányfő Kijevben tett. Azt mondta, nem bízhatnak meg Putyinban, mert számukra ő a gyilkos agresszor, így fogalmazott Zelenszky elnök. Eközben a több pólusú világrend kialakítását szorgalmazta a kínai és az orosz elnök Asztanában, többet magával a Sánkhályi Együttműködés Szervezet csúcs találkozóján. Mind a kettő vezető egyetértett abban, hogy az Egyesült Államok dominanciájával szemben csak is egy újonnan kialakított hatalmi központok által lehet föllépni. Vlagyimir Putyin beszédében azt emelte ki, a szövetség mind a 9 tagállama, amely majd a fehér orosz féllel bővülni fog és majd 10 fős lesz, egy igazságos és multipoláris világrend létrehozását sürgetik. Xi Jinping elnök pedig arra hívta fel a figyelmet, hogy tárgyalt az ENSZ főtitkárral, aki szintén jelen volt Asztanában, és a megbeszélés után egyetértettek abban, hogy az ENSZ-nek a szerepét, a nemzetközi szervezet szerepét erősíteni kell, nem pedig gyengíteni. Megszólalt az ukrán külügyminiszter is, örömtelének nevezte Dmytro Kuleba, hogy az észt kormányfő fogják kinevezni az Európai Unió új külügyi és biztonságpolitikai főképviselői posztjára. Dmytro Kuleba szerint ezzel komoly áttörés történt, hogy Kaja Kallas veszi át a tisztséget Josep Borrelltől. Ennek oka, hogy a balti ország miniszterelnöke elkötelezett támogatója Kijevnek, és fenyegetésként tekint Oroszországra, több alkalom ezt elmondta Kaja Kallas. Az ukrán tárcavezető szerint Kallas garancia arra, illetve Kallas személye garancia arra, hogy az Európai Unió a jövőben is bátran szembe fog szállni Moszkvával, és kitart Ukrajna támogatása mellett. És a végére még egy hír, ez már Szlovákiával kapcsolatos. Pozsony kész arra, hogy szükség esetén több NATO katonát fogadjon, továbbá növelje az áramszállításokat Ukrajnába. Ezt a szlovák köztársasági elnök mondta Varsóban, aki Andrzej Dudával találkozott. A felek egyetértettek abban, hogy a NATO-nak még nagyobb és még komolyabb szerepet kell vállalnia Kijev megsegítésében. Röviden ennyit az elmúlt 24 óra eseményről, én most fordulok tanár úrhoz. Több minden van, ami fontos téma. Én most először az asztanai tanácskozással kezdeném, ahol több ország, nem csak a 9 ország, hanem más meghívott országoknak az állam és kormányfő is részt vettek, és számos komoly dolgot vitattak meg a felek. Ezek közül mi az, amit tanár úr kiemelne? Mindegy, hogyha a kínai elnök oldaláról nézzük, Tokajev elnök úr oldaláról, de vagy leginkább Vlagyimir Putyin orosz elnök oldaláról. De előtte még mondani szeretne néhány dolgot. Igen, jegyzeteltem a film alatt, és az alatt, amit ön mondott, utána válaszolok gyorsan. Egy. Moszkva. Hát a lengyel miniszterelnök üzent Orbán Viktornak, hogy ugye nem megy el Moszkvába. Nekem rendkívül fura volt a Michel, aki azt mondta, hogy Orbán Viktor nem képviselte az Európai Uniót. És
Ukrajna nélkül, nekem ez a mondat tetszett, nem lehet Ukrajnáról tárgyalni. Tessék mondani, mikor Xi Jinping Putyinnal Ukrajnáról tárgyal, mikor Erdogán Putyinnal tárgyal, mikor az amerikai vezetés tárgyal, akkor hol van az Európai Unió? Tehát ez nekem egy rendkívül fura megnyilatkozás volt. A másik, hát azt mondta a Pavel, hogy Ukrajna ebbe a háborúba motivált. Minden tiszteletem az övé, négycsillagos tábornok, nem motivált. Az ukrán emberek félnek, ha megnézem a legutolsó ukrán fölmérést, békét akarnak, szembe Zelenszkijel, bármi áron fegyverszünetet és békét, tehát teljesen más a koncepciójuk. A következő megjegyzés, és az utolsó eset már aztán, a Svédország. Svédország csak háborúba hajlandó atomfegyvereket befogadni. Érdemes a svéd dokumentumokat megnézni, és most jön aztán a... Hát elnézést kérek, a világ lakóinak jelentős része képviselői ott vannak. Ez Ázsia. Ott van Oroszország, Belarus, stb. Nekem rendkívül érdekes volt, hogy Modi indiai vezető bejelentette, hogy megy Moszkvába tárgyalni Putyinnal. Tehát magyarul létrejön egy újabb tömb. Ez nagyon érdekes. Én néztem Guterres beszédét, semmit nem mondott, mert senkit nem érdekelt. Tehát magyarul itt az mindenki kiemelte, hogy az ESZ milyen fontos, de mindenki abból indult ki, hogy az ESZ-nek ma a helyes szerepe a világpolitikában visszaszorult jelentősége. Igen, egy egypólusú világgal szemben létre kell hozni egy többpólusú világot. Ezek a pólusok ma elsősorban Peking és másodszorban Moszkva lehetnek. Még egy. NATO 75. évfordulós ülésszak jön, ahol rengeteg dolog új. Érdemes, ha egyszer valaki ráér megnézni, hogy 15 évvel ezelőtt a 60. évfordulón milyen kijelentések voltak, és 15 év alatt hova jutott el a világ. Beszéljünk arról, ami nem megerősített információ, de hogy Orbán Viktor magyar miniszterelnök Moszkvába látogat Vlagyimir Putyinhoz, és amiatt is beszélünk erről, mert egyrészt, ahogyan Péter hozta a híreket, lehetett hallani, volt ez a határidőhöz kötött tűzszüneti javaslata a magyar miniszterelnöknek. Lényegében meghallgatta őt Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök, de ragaszkodik a saját álláspontjához ebben a kérdésben. Utólag, de amíg a magyar miniszterelnök ott volt, addig ezt nem így mondta. Igen. Így van. Azóta, amíg kijöttek információk és reakciók. Lehetett hallani, Vlagyimir Putyin mit mondott ezen a fórumon. Gyakorlatilag ő is ott kitart amellett az álláspont mellett, amelyet képviselt korábban. És azért volt egy olyan reakció például az amerikai külügyminisztérium szóvivője részéről is, ami tulajdonképpen képviseli az Egyesült Államokat, hogy ők pedig kitartanak a NATO eddigi álláspontja mellett. Mindezek fényében mire számít ma, miről lehet szó, illetve mi az, amit mond akár Orbán Viktor Vlagyimir Putyinnak? Én azt látom, hogy mindenki elmondja a saját narratíváját, ez logikus. Csak hogy az egyet látni kell, ezt a háborút a oroszok is be akarják fejezni, nagyon fura lesz, amit mondok, mert ha nem, akkor nagyon lemaradnak Kínától. A mai szövetségesüktől, nem az USA-tól, mert a USA-val atomparitás van, a többi kérdésben az USA messze megelőzte, de Kínától. Oroszország számára kulcskérdés a volt déli szovjet köztársaságok helyzete. Ön mondta, hogy Tokajev. Igen, Tokajev. Mindenki keresi a kapcsolatot a térségbe érintett négy nagyhatalommal. USA, Oroszország, Kína, Törökország. Ebben a négybe kell egyensúlyozni, máshogy fogalmazva. Ha a béketárgyalás a fegyverszünettel kezdődik, akkor ez lehetséges. Tehát nagyon sok minden lehetséges, nyilván Orbán Viktor a moszkvai tárgyalásra fölkészül, ahol úgy megy ki, Európai Uniónak valóságban ő 6 hónapig a vezetője, de úgy megy ki, mint magyar miniszterelnök. Tehát a kettőt nem kell keverni, de mindenki tudja, hogy 6 hónapig a kettő azért találkozik. Tehát meglátjuk, hogy mi lesz. Senki nem várt sikert Kijevbe. Kijevbe is a Zelenszkij egy teljesen más dolgot mondott. Oroszországot most kizárták az ENSZ egyik szervezetéből, mire azt mondta a Kuleba ukrán külügyminiszter, hogy persze, hogy kizárják, hiszen ezek bűnözők. Ugyanilyen hangot használ Zelenszkij, így nem lehet egy globális játékossal tárgyalni. Oroszok most bejelentették, hogy kilépnek az EBSZ parlamenti közgyűléséből. Közölték, hogy nem az EBSZ-ből lépnek ki, a parlamenti közgyűlésből, mert ott a működésük ellehetetlenült. De új helyzetek vannak, nyilván mindenki keresi a kiutat, még egy. Hát azért egy nappal ezelőtt, tegnap a brit választásokat megnyerte a Munkáspárt. Most vasárnap
francia második forduló lesz, ahol mindenki felsorakozik a Le Pen ellen, én rendkívül kíváncsi vagyok a választások eredményére. Németországban ma hajnalig tárgyaltak arról, hogy legyen jövő évre költségvetés. Tehát nagyon sok sebből vérzik a mai nyugati politika. A nyugatnak is érdeke, hogy ez a háború előbb-utóbb véget érjen. Nekem rendkívül érdekes volt a NATO csúcs kapcsán, hogy milyen nyilatkozások jöttek ki. Azt mondták az amerikaiak, hogy nem amerikai cél atomfegyverrel ellátni Ukrajnát, szerintem se. A másik amerikai kijelentés az volt, hogy Augenhöhe, ezt kótól vették át a szemmagasság, nem szabad szemmagasságig vinni Ukrajna felfegyverzését Oroszországgal szemben. Mit jelent? Ukrajna alárendelt volt, van és lesz. Tehát nagyon érdekes pozíciók, ezeket gondolom mind a Putyin, mind a Orbán Viktor nálam ezerszer jobban látja. Tehát nagyon kíváncsi vagyok a moszkvai tárgyalásokra és azok eredményére. Egy tény, az asztanai találkozó azt megmutatta, hogy a világ jelentős része szembefordult az USA-val. Nem beszéltünk arról, hogy a iraki séták bejelentették két nappal ezelőtt, ha és amennyiben háború lesz a Hezbollah és Izrael közt, az amerikai bázisokat támadják meg a közel és közép-keleten. Új helyzetek vannak. A amerikai külügyminiszter azért elment Indiába, hogy India ne vásároljon orosz fegyvereket. Jelenleg az indiai fegyvervásárlás döntő része orosz. Jelenleg India megveszi azt a kőolajat, földgázt, amit Európa nem tud megvenni, földolgozza és eladja sokkal drágábbére Európának, amihez külön hülyének kell lennünk, hogy így csináljuk. Az amerikai szakirodalomba állandóan előjön, hogy a fő dolog Oroszország és Németország közeledésének megakadályozása, ez jelenleg sikerült. Tanár úr, itt nagyon sok minden összefügg, sőt, minden mindennel összefügg. Ha nézzük azt, hogy Egyesült Államokban most NATO csúcs lesz, ahol végül mégis meghívást kapott Ukrajna. Ugyanakkor azt nyilatkozta... Bocsánat, igen, de a Biden bejelentett, a Biden szegényke olyan, amilyen. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy visszaléptetik-e, mert Bidennel választás megnyerni, az csodával lenne határos. De a Biden azt mondta, nem tudom ki adta a szájába, hogy nem szabad Ukrajnát fölvenni a NATO-ba. És ezt megerősített a Zelenszky elnök egy tegnapi nyilatkozatban, hogy eljutott hozzá is a hír, és úgy is kezelik Kijevben, hogy nem akarják fölvenni egyenlőre Ukrajnát a NATO tagországok közé, mert erről adott hírt egy portál, amelynek nyilatkozott Zelenszky elnök. Ha nézzük az asztalai csúcsot, ami abszolút a szembejeszkedése az amerikai dominanciával szemben, és az újfajta BRICS-nek egy talán még erősebb pólusát képviselheti. Nézzük a választásokat Európában, és minden mindennel összefügg. Ezekhez mérten, ha megvizsgáljuk azt, hogy az eddigi soros elnökségeket bármely miniszterelnök vagy államfő, aki elment és tárgyalt mondjuk Zelenszky elnökkel Kijevben, mindenki háborúpárti volt, mit ad Isten, második napján a soros magyar elnökségnek a magyar miniszterelnök Kijevben látogatott, a békéről beszélt, és azóta első alkalom, hogy Zelenszky elnök azt nyilatkozta, Oroszország nélkül nem lehet tárgyalni a békéről. Egy, kettő, eddig bárki ment Kijevbe, a tárgyalás két részből állt. Zelenszky megköszönte, amit eddig kapott, és elmondta, hogy még mit követel. Most először nem mondta, hogy mit követel, mert Magyarországtól hiába követel, nem vagyunk hajlandók fegyvert, lőszert, katonát adni az ukrajnai háborúba, humanitárius segítséget nyújtunk. Mi volt Zelenszky egyetlen kérése? Hogy nyissunk ukrán iskolát. Ezt vállaltuk, ezt magyar költségvetési pénzből Magyarország megcsinálja. Ez egy teljesen új helyzet. Nekem rendkívül érdekes volt, hogy végigolvastam a ukrán reakciókat. Egyetlen egy ember volt, aki neki ment a magyar miniszterelnöknek, az összes többi viszonylag reálisan állt a kérdéshez, és így kezelte Kárpátalja a kérdését is. Igen, itt alapvetően ugye többször elhangzott az, amikor erről értekeztek, hogy egy tűzszünet az mennyire lehet sikeres, illetve mennyire kedvezhet egyik másik oldalnak, hogy a frontvonalakon mi történik jelen pillanatban, és erre utalt Vlagyimir Putyin is, hogy alapvetően ő például most speciál azért nem szeretne tűzszünetet kötni, mert hogy az segíteni Ukrajnát, hogy fölkészüljön a továbbiakra, mert a jelen pillanatban a frontvonalakon, ahogyan mi is meg szoktuk állapítani, az oroszok jobban állnak, és lehet látni, hogy folyamatosan azért haladnak előre. Igen, csak ennek megint több oldala van. Az egyik elképesztően sokkal halott mindkét oldalon, mindkét fél hazudik. A másik, azért Ukrajnába a személyi botrányok jönnek elő. Tegnap vették elő azt, hogy le akarják váltani a miniszterelnököt, mert nem szolgálja ki Zelenszkyt. Körülbelül három napja hír, hogy le akarják váltani a hadsereg parancsnokát, mert Zelenszky utasítása ellenére sem hajlandó támadni, mert aztán nincs megfelelő élőerő, és nincs megfelelő technika mögötte. Tehát a Zelenszky már egy hadsereg főparancsnokot kirúgott, 30 nap házi őrizet után elküldték Londonban nagykövetnek, meglátjuk, mi lesz a sorsa. Azért az, hogy pillanatok alatt leváltják a hadsereg főparancsnokát, rengeteg tábornokot kirúgtak. Az nem a legjobb jel arra, hogy Ukrajnában, hogy a cseh vezetés
Pavel, aki négycsillagos tábornok, tehát egyszerűen nem értem, azt mondta, hogy Ukrajna motivált. Ukrajna nem motivált, a Zelenszkij motivált, mert látja, ha ez a háború véget ér ujjai van, akkor neki röpülnie kell. Még egyszer visszatérve, azt mondta Michel, hogy nem tárgyalhat Orbán Viktor Ukrajnáról úgy, hogy nincs ott Ukrajna. Tessék mondani, amikor az amerikai-orosz tárgyalások eldöntik a jövőt Ukrajna nélkül, akkor mit fog mondani Michel, aki akkor már régeségen nem lesz pozícióban? És az a Charles Michel, akinek gyakorlatilag napjai vannak hátra, borzasztóan leegyszerűsítettem, pedig aztán mindent mondtak róla, meg hogy mennyi minden lehet belőle, hát most úgy tűnik, hogy megy valahol a politika is ügyesztőbe. Természetes. Hát elnézést kérek, elővették azt, hogy most a észt miniszterelnök milyen fontos pozíciót kap. Nem azért, mert szép, okos és gyűlöli az oroszokat, hanem azért, mert három párti megállapodás volt, és a liberális párt ő terjesztette elő arra, hogy a három európai vezető pozícióból egyet kapjon. Ennyi erővel elő lehetett volna terjeszteni egy spanyolt, egy franciát, egy belgát, bárkit. Itt párt pozíció leosztásról volt szó, így került oda. Egyáltalán nem volt annak jelentősége, hogy Oroszország esetében milyen álláspontot képvisel. Csak azért kérdezem, mert ugye ez meghatározó mégiscsak az EU külpolitikáját tekintve. Hát elnézést, most egy fura helyzet lesz. Bejön egy portugál, aki a Európai Unió túlsó végére jön. Marad egy olyan von der Leyen, akiből azért nem lehetett NATO főtitkár, mert gyűlöli az oroszokat. És bejön egy olyan észt, aki NATO főtitkár akart lenni, azt mondta, hogy nő vagyok, balti vagyok, gyűlölöm az oroszokat, tudok angolul. Nekem ez rendkívül fura, tehát lehet, hogy ez Észtországban nagyon jó hangzik, de az európai szinten ezek nem meghatározó. Angolul ma már mindenki tud, tehát ezek nem szempontok. Tehát ténylegesen ő bekerült, nyilvánvalóan az orosz ellenesség meg fog növekedni november 5-ig. Ha bejön Trump, akkor Európa újra perifériára kerül, ahogy nagyon sokszor történelmében. Európai Unióban nem globális játékos. Nyilvánvalóan látszik, hogy Európa megpróbál valamit csinálni, nem tud. Tehát az, hogy ma Franciaországban a teljes baloldal és centrum összefog, hogy a Le Pen ne győzön, és 30-valahány százaléka lehet, hogy abszolút többsége lesz, de lehet, hogy lemegy 10-valahány százalékra, ez elképesztő, ez azt mutatja, hogy új helyzet van. A Macron a legdurvábban beavatkozott a francia belpolitikába. Új helyzetek vannak. Na és ezeket az új helyzeteket kitárgyaljuk a továbbiakban is, majd 8 órától itt lesz továbbra is Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő, aztán terítéken majd a patrióták is, EP frakcióvá válás, ifjabb Lónici Zoltán alkotmányjogásszal, a századvég tanácsadójával, és ma is elmondja a legfrissebbeket Kárpátaljáról tudósítónk Dunda György. Maradjanak velünk továbbra is. Hangoljunk akkor a jövő heti NATO csúcsra, már csak amiatt is, mert egy friss dokumentum szerint van a háború utáni, illetve előtti világ, és most úgy néz ki, hogy utóbbiban vagyunk. Ez mindenféleképpen érdekes, és valamilyen szinten azért borús előképet fest a jövőre való tekintettel. És hogy el kell fogadni, hogy a természetes állapot jelenleg a háborús állapot. De hogy ez melyik dokumentum, és konkrétan hogy hangzik ez, amiről én az imént beszéltem, ezzel folytatjuk Nógrádi György biztonságpolitikai szakértővel. Mire utal, melyik dokumentum, és ezt egy picit arra kérném szépen, hogy bővebben fejtse ki. A német pártok mindegyikének van nagyon jó kiadvány tömege. A CDU-nak a kiadványa az Auslandsinformatio, külföldi információ. Egy külön számot szenteltek most a NATO 75. évfordulójára, ahol téziseket mondanak. Az egyik tézis az, amit ön mondott, hogy eddig a béke volt a természetes állapot, mostantól a háború. Ez egy szörnyű dolog, sajnos így van. A másik az, hogy eddig úgy éltünk, hogy egy háború utáni világban éltünk, második világháború utáni, most úgy élünk, hogy egy háború előtti világban élünk, mert annyi háború várható. Ez is szörnyű. Tehát magyarul, aki jól tud németül, én javaslom azt, hogy nézzem meg ezeket. Ez kb. Egy 70-100 oldalas kiadvány, elképesztően jó elemzések vannak benne, pontosan arról, hogy mi várható a NATO csúcson, és mi várható a világban. Tanár úr, én szeretnék visszatérni arra a dologra, ami talán fontos lehet olyan szempontból, hogy valami erőteljes változás kell, hogy legyen az orosz-ukrán háború menetében, hogyha azt tartjuk szem előtt, hogy Orbán Viktor miniszterelnök keddi látogatása után, amikor a tűzszünetet javasolta, aztán a tárgyalásokat, bár Putyin elnök azt mondta, hogy ezt ő fordítva gondolja, de Zelenszkij elnök először mondta a ukrán részéről azt, hogy
készek tárgyalni, úgyhogy Oroszország is részt vegyen benne. Tudjuk azt, hogy összeültek Asztanában, ami nagyon fontos, csak emellett sokan elmennek azok a hatalmak, nagyhatalmak, középhatalmak, amelyek ellenpólusai lesznek, lehetnek és várhatóan lesznek az Egyesült Államoknak. Az Európai Unióban történt, ha csekély mértékben is, vagy valamely mértékben jobboldali eltolódás. Kormányok buktak meg, hogyha Nagy-Britanniát nézzük, francia elnök nagy problémával küszködik az országában. Egy olyan változás van, amelynek kulcselem lesz most legyen valószínűleg a soros magyar EU elnökség uniós szinten, mert először mondta Zelenszkij elnök azt, hogy béke, elfogadta azt, hogy a NATO nem fogja fölvenni a tagjai közé, és közben olyan nagyhatalmak tárgyalnak egymással, amelyek befolyással vannak az egész világnak a rendjére és a többpólusú világnak a hívei. Ha ezeket mind összetesszük, akkor ebben a képben hogy látja a következő fél esztendőt mondjuk az orosz-ukrán háborúba, és még nem beszéltünk az amerikai elnök választásról. Gyakorlatilag úgy látom, hogy dönt november 5. Ha bejön Trump, bejönnek a republikánusok, abban a percben ennek a háborúnak vége, a január 20-a elnöki beiktatás, mielőtt kijavítanak. De új helyzet lesz. Ma Európában nincs olyan ország, amelyik a háborút folytatni akarná. Elnézést kérek. Most felmérést végeztek a Európai Unió, NATO óriási átfedés tagjai között, ahol a lakosság mindegyik országban kezd elhatárolódni Ukrajnától. Lengyelországban ez a elhatárolódás a legnagyobb, 22%. Ez egy őrületes szám. Ma már egyre több ország mondja azt, amit Magyarország kezdettől fogva, hogy a háború értelmetlen, nincs győztese. Nagyon sokszor elmondta a NATO főtitkár, hogy ezt a háborút Oroszország nem nyerheti meg, én hozzáteszem Ukrajna sem. Érdekes volt a Macron nyilatkozat, amit önök adás elején mutattak, ahol a francia köztársaság elnöke azt mondta, hogy mindent meg kell tennünk, hogy ne Oroszország győzzön. Már nem azt mondja, ami eddig a narratíva volt, hogy Ukrajna győz, esélye nincs a győzelemre. Tehát folyik egy háború, ahol Európa kimerült katonailag, kimerült gazdaságilag, és semmilyen érdemleges célt nem értek el, Európa helye szerepe visszaesett. Aztán, igen, a világrend alapja addig most az, hogy egy egypólusú világon az USA. Kínai alapvető cél, nagyon sokszor elmondták a kínaiak, új világrend van, ez a világrend nélkülük ellenükre jött létre, ők nem fogadják el, tehát Kína ragaszkodik ahhoz, hogy egy új világrend, amely létrejön, az Kína érdekeit is képviselje. Ne csak az amerikai érdeket, ez rendkívül érdekes, ön felsorolt az angol választás, meglátjuk a munkáspárt politikáját, Franciaország vasárnap után okosabbak leszünk, Németország hajnalig tárgyalt a három párt vezetője, hogy költségvetése legyen jövőre Németországnak, Ausztria. Szeptember 29 választás, most úgy néz ki, hogy első helyen áll az a szabadságpárt, amelyik jelenleg a csehkkel és magyarokkal egy új párt családot hoz létre Brüsszelbe. Tehát tényleg új helyzet van Európában és a világban. Tehát tanárok, engedje meg még egy kérdést, az uniós tagországok egy részét, illetve a Brexit miatt kivált Nagy-Britanniát érinti. Valamennyi erős európai országnak a hatalmi rendszer, amely megingott, mert ez Németországra, ahogy ön is mondta, Franciaországra és Nagy-Britanniára egyaránt vonatkozik. Itt azért egyértelműen az látszik, hogy az, amit képviseltek ezek a politikai erők, azok csúfosan megbuktak. A társadalom mást akar, ön is elmondta, a társadalomok Európában békét akarnak, a politikusok meg a vezetők tudjuk, hogy nem, de a társadalomok inkább békét akarnak, de ez megint egy olyan irányban mutat, ami abszolút nem egy jó Európa képét festi föl, és ha ehhez még hozzáteszünk azt a fajta patrióta együttműködést, amelyet három párt kezdeményezése Orbán Viktor nevével is fémjelezhetünk, akkor ez megint csak abba az irányban mutat az EP választások után, hogy teljesen át fog alakulni Európa is. Persze, gyakorlatilag itt tartunk, de a probléma az, hogy Európa három vezetőjét az 5 évvel ezelőtti választási eredmények alapján jelölték ki. Az új eredmények alapján nem ez a három ember kerülne oda. Elnézést, egy bűbájosra ismeretlen portugál, egy orosz ellenes észt és egy olyan von der Leyen, aki nem teljesített jól. De 5 évvel ezelőtt a von der Leyen megválasztása volt a valóságban a kisebbik rossz és még az elfogadható. Tegyük hozzá, hogy a Fidesz szavazatai nélkül von der Leyen nem kapta volna meg 5 évvel ezelőtt ezt a posztot. Európa. Európa rájött arra, hogy gyenge a lakosság, rájött arra, hogy rengeteg dolog nem stimmel. A környezeti katasztrófák ellen nem tud Európa védekezni, az elszegényedés ellen nem tud védekezni. Elnézést kérek,
óriási a botrány a németeknél. Miért? Bevezetik most az elektromos autókra az Európai Unió vámját a kínai kocsikra. Oké, de ez mit jelent, hogy Kína ugyanezt fogja csinálni a német autókkal Kínába? Tehát nagyon-nagyon érdekes, hogy Németország már nem tudja az érdekeit képviselni úgy, ahogy évtizedeken keresztül tette. Európa meggyengült, nincs esélye Amerikával szembe, és rengeteg dolog látszik, és itt a következő határidő, a kis határidő, most vasárnap Franciaország, a nagy határidő november 5 amerikai választás. Még egy dolgot engedjen meg továbbra, csak ezek az országok, ezek a nyugat-európai országok, amelyeket erős országoknak szoktunk mondani, maguk tették magáévé az orosz-ukrán háborút, nyilván a washingtoni nyomásra, meg azzal a befolyással, amivel tudnak érni az Egyesült Államok részéről, de ezek az országok maguk tették ezt a háborút magukévé, a társadalmak nem ezt akarják, de látjuk, mi a végeredmény. Hát lecsúszóban Németország, Nagy-Britannia, Franciaország, belpolitikai válság, valamennyi három meghatározó országban. Így van, de ennek tovább megyek. A következő amerikai cél már az, hogy Európa sorakozzon föl az USA mögé a tajvani kérdésbe. Mit fog tenni Európa? Belemegyünk-e, hogy miután Oroszország ellen fölléptünk teljesen sikertelenül, föllépünk Kína ellen is. Abban a percben törnek a kínai-európai kapcsolatok. Fölvállalja ezt Európa? Nem tudok válaszolni. Remélem, hogy nem. Eddig von der Leyen nem tudta ezt keresztül vinni. Tehát meglátjuk, hogy mi lesz. Új helyzet van a világban, új helyzet van Európában. Európa szokása szerint megkésve és rosszul reagált eddig a kihívásokra. Mennyiben változik meg az európai országok hozzáállása ehhez a háborúhoz? Kérdezem ezt azért, mert bár valóban lehet látni, hogy Franciaországban mi történik jelen pillanatban, nem tudjuk még, mi lesz a második fordulót követően, de már korábban is bejelentették azért Le Penék, hogy alapvetően kiállnak továbbra is Ukrajna mellett. Ők nem mondták azt, amit Macron, hogy katonákat küldenének, és azt mondták, hogy olyan fegyvereket nem adnának, amelyet tényleg mélységében támadhatnák Oroszországot az ukránok, de kiállnak Ukrajna mellett. Nem mondhat mást, elnézést. Hát egy olyan nyugati propagandával állok szembe, ahol állandóan elmondják, hogy ukránok a szépek, aranyosak, okosok, nem igaz, az oroszok a csúnyák, aljasok és bűnözők, ez se igaz. Tehát magyarul ez igaz a mostani angol sajtóra is. Tehát nagyon nehéz váltani, és a Le Pen elég okos ahhoz, hogy nem menjen szembe mindenkivel, mert tudja, hogy akkor a vasárnapi választásokat elveszti. Nekem van egy problémám, ha Le Pen győz, meglátjuk. Abban a percben Macron pozíciói összeszűkülnek. Ha nem győz, és egy rendkívül vegyes koalíció, amelyik egymással rosszban van, legyőzi Le Pent, Macron pozíciói akkor is gyöngülni fognak, csak Macron most még nem így látja. Igen. És ha maradunk ennél a témánál, ugye Olaf Scholz német kancellár korábban úgy fogalmazott, hogy ő tudja, hogy abban, hogy gyengén szerepeltek az EP választáson, benne van az ukrajna politika, de kényszerpályán mozog lényegében, tehát nincs más választása. Igen, csak erre egy mondat, hogy azt mondta, hogy benne van az ukrán politika a volt NDK-ba. Tehát a volt NDK 5 tartománya, 16 tartomány van Németországban, 11 régi, 5 új. Az 5 új tartomány nem olyan orosz ellenes, holott ott voltak 49-től a német egységig gyakorlatilag a megszálló szovjet csapatok. Tehát nagyon-nagyon érdekes, hogy ezzel együtt az 5 tartomány máshogy látja az orosz-ukrán háborút, és mindent megtesz, hogy minél kevesebb ukrán menekült jöjjön hozzájuk. Németországban örök belpolitikai vita az ukrán kérdés. Visszatoloncolhatom, igen vagy nem. A német külügy bejelentett, hogy nem. Az ellenzék élén a CDU-val, amely messze vezeti ma a pártlistát, azt mondja, hogy vissza kell toloncolni őket, aki nem dolgozik. Az ukránok 80%-a nem hajlandó dolgozni ma Németországban. Scholz, rendkívül meggyengült a helyzete. Ma hajnalig tárgyaltak, úgy néz ki, hogy meg tudnak állapodni egy költségvetésről, ahol alapvetően más a Linnerféle liberális érdek, és alapvetően más a Habeck-féle zöld érdek. Na de bocsánat, senki nem tett fő fegyvert, és elnézést, hogy így fogalmazok, senkinek a halántéke az Németország, hogy milyen szinten ürítse ki a tartalékait, és amerikai nyomásra adja át Ukrajnának, tehát akkor van mind csodálkozni, hogyha ilyen gazdaságpolitikai helyzet alakult ki, amikor egyszerűen gyakorlatilag odaadtak mindent, még azt is, amit nem kellett volna annak az országnak, amely, ahogy ön is szokta mondani, nem nyerhet meg egy háborút. Igen, csak olyan óriási amerikai nyomás van a németekben, van nagyon nagy az amerikai követség. A világ minden követsége természetesen hírszerző feladatokat is lát el. Megvan az, hogy kinek a feladata, melyik párttal a kapcsolatok tartása. Óriási a nyomás a németekre. Ez a nyomás az AfD-re nem igaz, mert az AfD kőkeményen más politikát folytat. Valószínűleg a most létrejött pártra, Wagner-féle pártra sem igaz, de az összes többi pártot az amerikaiak tökéletesen kézbe tartják ott is. És ugye az olaszokat, hogyha nézzük, ott is azért
Sokat beszéltünk már arról, hogy milyen nyomás van Melonin, hogy azt az álláspontot képviselje, amit képvisel, és hogy támogatja lényegében Ukrajnát Olaszország is. És akkor kanyarodjunk rá a britekre, már nem említok. Akkor Meloni. Hát a Meloni hogy indult és hova jutott? A Meloni reálpolitikus. Tökéletesen látja, hogy eredetileg meghirdetett célok nem keresztülvihetők. Csinált Afrika csúcsot. Miért? Hogy kiüsse onnan az amerikaiakat, oroszokat, kínaiakat, legalább valami olasz érdeket tudjon képviselni Líbiába. Líbiába két front, egyikét a franciák, a másikat a olaszok támogatják. Olaszország az világ egyik legeladósodottabb állama. Na most ebből az következik, nincs arra idő, hogy jellemezzük. A líra kivezetésével, az euró bevezetésével Olaszország rosszul járt. Két ország járt jól Európában, az euróval, a németek és a hollandok. A összes többinél a helyzet összetettebb. Olaszok függenek a brüsszeli pénzektől, Meloni rá van utalva von der Leyenre. Tudomásul kell venni, hogy ma Franciaország erősebb, mint Olaszország, tehát neki Párizsral a viszonyt rendeznie kell. Ezt látjuk Meloni politikáján. Ez nem az a Meloni, aki átvette a hatalmat. Nagyon sikeresen, meglátjuk, hogy mi lesz. Igen, a britek, igen. Mert a briteknél is, ahogyan ugye lehetett hallani, változás lesz. De ez, ha a külpolitikát nézzük, ez mekkora változást jelent? Senki nem tudja megmondani, mert a brit választásokban a külpolitikában egyetlen dolog játszott szerepet, a ukrán kettő át a migráció, hogy belpol vagy külpol nézőpont dolga, de az ukrán háborúnál eddig a brit sajtó, rádió, tévé egyértelműen felsorakozott Ukrajna mellett. Nyilván a munkáspárt nem őrült meg, hogy egy választási arcba szemben menjen ezzel. De jelezni szeretném, a történelem legnagyobb választási győzelmét aratta a munkáspárt, és a történelem legnagyobb választási vereségét szenvedték el a konzervatívok. Hát egy vizsgán föl lehetne tenni a kérdést, hogy csak az elmúlt 4 évben hány brit miniszterelnök bukott meg? Mi lett a sorsuk? Mi lesz az eddigi miniszterelnöknek a sorsa, aki fiatal és tehetséges, akire azt mondták ellenfelei, hogy kiváló pénzügyminiszter, de rossz miniszterelnök volt? Milyen politikát fog folytatni az a munkáspárt, amely csak nem kétharmaddal rendelkezik a brit alsóházba? Leegyszerűsítve azt csinál, amit akar. Hogy fogja kicserélni a katonai vezetést? Elnézést, a kormánytagokat simán. Hogy fogja kicserélni a diplomáciai vezetést? Tehát egy ilyen választás rengeteg ember munkahelyét érinti, és hogy fogja modern máshogy csinálni a brit külpolitikát. Ez az eljövendő hónapok nagy kérdésre lesz. Egyet bejelentettek, hogy nem lépnek vissza az EU-ba. Már megbánták, hogy kiléptek, de nem lépnek vissza. Még egy mondat. Elnézést, mi volt a választások előtt? A skót párt bejelentette, hogyha győz, akkor elkezdi újra a skót függetlenséget. Vesztett. Skóciába tarolt a munkáspárt. Tehát máshogy fogalmazva a skót függetlenségi törekvések is háttérbe szorultak a mostani tegnapi választás után. Én tanárról kiegészítem Tamás kérdését, igen, és geopolitikai, igen, szinten próbálom értelmezni. Lehet-e más opciója az újonnan megalakuló majd munkáspártnak a külpolitikában és Ukrajna politikában, hogyha tudjuk azt, és azt vesztük alapul, hogy Nagy-Britannia, az Egyesült Királyság, az gyakorlatilag a kirakat szervezete itt Európában, az Egyesült Államokban. Ugyanúgy Washingtonból fogják megmondani azokat az utasításokat, vagy erőtes álláspontokat sugalnak Londonnak, hogy mikor mit hogy lépjen. Érdemben lehet változás, hogyha ezt tartjuk szem előtt a brit politikában, külpolitika? Válaszom november 5. Ha Trump bejön, abban a percben teljesen más a washingtoni sugallat. Ha marad ez a demokrata vezetés, aminek a valószínűsége még egyszer minimális, hát szegény Biden azt nem tudja, hol van. Tehát ha marad, akkor nyilvánvalóan ilyen nyomás jön Londonra, a világra, Európára. De ha nem marad, akkor új helyzet lesz. Meglátjuk, hogy mi lesz. Hát nekem rendkívül érdekes volt, hogy már demokraták is elhatárolódtak az amerikai elnöktől, hogy annyira alkalmatlan. Abba a percben, hogy egy demokrata képviselő kiállt ellene, ketten kiálltak mellett, hogy csodálatos, sokkal jobb, mint a Trump és a többi, de hát üléspontja neki is meghatározza az álláspontját, de a valóság nem ez. Meglátjuk, nyilván óriási nyomás megy rá, hogy lépjen vissza, de ki jön be helyette? Kamala Harris tökéletesen alkalmatlan. Michelle Obama, ő neki komoly sikerei lehetnének, de hát ő nem meghatározó személyiség a demokrata párton belül. Egy dolgot nem, adom aztán, igen, Tamásnak a szót, egy dolgot nem vettünk el azért most Joe Biden amerikai elnöktől, az, hogy tisztelettudó, mert akkor is, ha nincs az senki, akkor is kezet nyújt, és akkor is tisztelegni szokott. Jó, de hát azért néztem, hogy lejön a repülő lépcsőjén, hát azért az is
fura volt, hogy mikor megy, akkor mögött áll egy ember, hogyha elesik, elkapja. Szóval ez egy amerikai elnöknél, aki dönt élethaláról, a világ sorsáról, arról, hogy atomháború lesz vagy nem lesz, egy picivel lehetne jobb egészségi állapota. Ezért szokták azt mondani a tragikomédia, hogy a világvezető hatalmának az élén egy ilyen elnök van, de hát arra meg alkalmas, hogy a háttérhatalomnak az elképzelését, a nagy gazdasági körnek az elképzelését, azt azért meg tudja adminisztrációján keresztül valósítani, és ahhoz pedig ott vannak a minden adminisztrációban a megfelelő emberek, többek között a chicagói Strauss tanítványok. Igen, de erre egy megjegyzésem gondolkodtam, hogy ezt el lehetem mondani. Egy picit engem emlékeztet a mai amerikai elnök a utolsó szovjet pártfőtitkárokra, akik szörnyű állapotban voltak, pont. Maradjunk a témánál már csak amiatt is, hogy rendben van, mondjuk Biden visszalép, lesz más jelöltje a demokratáknak. Érdemben ez befolyásolja a demokraták külpolitikáját, vagy ugyanarra lehet számítani, és ugyanakkor, ha már itt szóba került a háttérhatalom, illetve mondjuk szóba kerülnek azok a cégek, akik meghatározók az Amerikai Egyesült Államokban, november 5, ön is ugye többször említette, jön mondjuk Donald Trump, és újra ő lesz az elnök. Neki mekkora mozgástere lesz, mennyire hozhat tényleg saját döntéseket minden szempontból, és akár változtathatja meg a külpolitikáját az Egyesült Államoknak? Hát a válasz az, hogy ha más demokrata jön, akkor nyilván más koncepció. Trump, ő egy rendkívül érdekes személyiség. Ha ő jön, hozza a koncepcióját. Nekem rendkívül tetszett, hogy a világ sajtó tele volt azzal, hogy Trump két biztonságpolitikai szakértője most mit dolgozott ki. Nekem nem meggyőződésem, hogy ez a két szakértő november 5 után marad, ha Trump bejön. Tehát más egy szakértő dolga, amikor föl kell készíteni valakit, és más, amikor hatalmon vagyok. Ez egy nagyon érdekes dolog. A vietnámi háborúban azt mondtam, hogy aki jó zászlói parancsnok volt, az nem biztos, hogy jó gyárigazgató lesz. Ez igaz itt is, csak teljesen más összefüggésekben. Ha Trump jön, akkor minden változik. Trump elhatárolódik mindenből a demokratáktól, különösen az elnöktől, és a saját vonalát fogja betenni, és ezt végrehajtja. Olyan embereket keres, akik megfelelnek. Nincs idő elméletekre. Amerikai egyik legjobb elméleti szakértő Bolton. Évekig kiszolgálta Trumpot, majd szembe kerültek egymással, és Bolton hiába tehetséges, eltűnt a süllyesztőbe. Én kíváncsi vagyok ENSZ nagykövetre, aki eddig szemben állt Trumppal, majd miután minden létező fórumon vereséget szenvedett, közölte, hogy beáll a Trump csapatban. Mi lesz belőle? Utoljára ENSZ nagykövet volt. Mi lesz belőle? Tehát Trumpnak egy csapatot föl kell építeni. November 5-től január 20-ig erre rengeteg ideje van, de én azt látom, hogy Trump nem fog függeni úgy bárkitől, mint gondolnák, mert ő egy önálló személyiség ennek összes pró és kontra oldalával. És elemzők arra világítottak még rá, hogy Joe Bident és Donald Trumpot összehasonlítjuk, hogy Donald Trumpnak egyszerűen annyira komoly nagy vagyona van, olyan befolyása van és olyan üzleti körökben mozog, hogy nem szorul arra rá, hogy mondjuk megvehető ember legyen, és olyan szinten kiszolgálja azokat a gazdasági érdekeket, amelyeket ő nem akar. Más gazdasági érdekeket nyilván ki kell majd neki is szolgálni, de nem olyan mértékben, meg nem annyit, mint mondjuk most Joe Biden adminisztrációjának, mert hogy egyszerűen erősebb ember politikailag, anyagilag, befolyás tekintetében politikusként Donald Trump, mint Joe Biden. Teljesen egyetértek, a mozgástere nagy, plusz rengeteg per van ellene, és ezek a perek érdekes módon nem gyengítették. Tehát mi kell hozzák össze, hogy milyen nőgyei voltak? Hát ez elméletileg egy nagyon csúnya dolog. A valóságban a legtöbb amerikai nyilvánvalóan irigyli. Pont. Bill Clintonról is beszéltünk már ugye legutóbb, hogy egyébként egy ilyen eset mennyire befolyásolja akár egy elnök megítélését, vagy mondjuk adott esetben a választások alatt? Tudom, hogy nincs erre lehetőség, de egyszer elemeznék, hogy 45-től az amerikai elnökök nőgyeit. Ez csak a elmúlt évtizedekben jött elő. Előtte is volt mindenkinek nőügye, de nem vették elő. Tehát ha megnézném Eisenhower-t, ha megnézném Truman-t, ha megnézném Kennedy-t, nagyon érdekes dolgok jönnének elő, de ez egy másik beszélgetés témája. Ami viszont fontos, hogy visszakanyarodunk még az Egyesült Államok november 5-i választás. Az érdemben mennyit fog nyomni a latba, hogy nagyjából egy időbe tervezik a Hamász elleni katonai akció felszámolását Izraelben, mint az elnök választás. Ott akkor, ha megnyugszanak a kedélyek, akkor teljesen el fog tűnni, vagy nem teljesen, de el fog tűnni érdemben USA ukrajna politikája, USA közel-keleti politikája, azért, mert ennyire a csendes óceánra fókuszál? Obama óta az USA politikája csendes óceán politika. A NATO leértékelődött, ezt hol kimerjük mondani, hol nem. A második megjegyzés, azért az izraeli politikában annyit látni kell, hogy most elkezdődtek a tárgyalások, meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Következő. Egyértelmű az, hogy óriási a feszültség Cisjordániában, ahol a lakosság 12-13%-a zsidó, a többi arab-palesztén,
és óriási a feszültség Izrael északi részén, a Hezbollah, mondjuk úgy a Libanon déli határa, izraeli északi határánál. Itt naponta lövések vannak, de nincs háború. Még lesz háború? Nem lehet megmondani. De ha háború lesz, Irán közvetlenül beavatkozik, ezt se kell annyira komolyan venni, de az iraki síták azt mondták, hogy ebben az esetben ők megtámadják a térségben lévő amerikai bázisokat, nem csak katonai, gazdasági érdekeltségeket is. Tehát nyilván az USA megpróbálja befolyásolni Izraelt, hogy ne kezdjen el egy újabb háborút. Nagyon nehéz a helyzet, ma Izraelben óriásian Netanyahu ellenes hangulat. A világban Izrael elszigetelődött. Tehát nagyon sok minden történik, meglátjuk, mi lesz Tajván. Naponta látjuk a kínai provokációkat, nyilván Kína nem akar háborút az USA-val, nyilván 600 fórumon tárgyalnak, ami soha nem fog kiderülni, de a tajvani kérdése egy olyan feszültség, amit Kína úgy érez, hogy belátható időn belül meg kell úgy oldani, ahogy egyesült Tajvannal. Nógrádi György, köszönjük szépen. Én köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. És akkor, ha már szóba került korábban itt a napindítóban a Patrióták Pártszövetség, ezzel folytatjuk. Mi kell ahhoz, hogy egy pártszövetségből EP frakció legyen? Érkezik a témában hozzánk ifjabb Lónici Zoltán alkotmányjogász, a századék tanácsadója. Milyen jövője lehet a Patriótáknak, tehát ezzel folytatjuk. Maradjanak velünk továbbra is. És ez továbbra is a napindító, folytatjuk műsorunkat, és folytatjuk azzal a bizonyos patrióta párttal, pártszövetséggel, aminek ugye a megalapítója és kezdeményezője Orbán Viktor miniszterelnök volt, tehát Magyarország, Ausztria és Csehország. Ifjabb Lomnici Zoltán alkotmányjogásszal fogunk erről a patrióta szövetségről beszélgetni, aki itt van már Skype-on keresztül. Jó reggelt kívánunk! Jó reggelt kívánok, kezdjük. Mi lehet a jövője ennek a Patrióta Szövetségnek? Ugye azt pontosan tudjuk már, hogy ezen kívül a három országon kívül több ország jelezte a részvételi szándékát, többek között a La Liga párt is, ugye Olaszországból, de a portugálok is. Tegnap egyébként a csatlakozási határidő lejárt, tehát mi lehet a jövőben? Valóban, amikor Andrej Babis, Orbán Viktor és Herbert Kickl megalapították a Patrióták Európáért szövetséget, és egyértelművé tették a béli akaratukat, hogy parlamenti frakcióként kívánnak a jövőben működni, akkor meggyőződésem, hogy már megvoltak az alapjai annak a kezdeményezésnek, hogy a 7 országból 23 képviselő meglegyen ahhoz, hogy a szabályok szerint egy európai parlamenti frakció megalakulhasson, szám szerint a 8. a testület, az intézmény tekintetében. Nagyon fontos, hogy több határidő van, valóban az egyik lejárt, viszont július 16 az alakuló ülés, ami azt jelenti, hogy addig csatlakozhatnak még pártok, és valóban, ahogy ön is mondta, olasz, portugál, de holland, lengyel és bolgár párt is jelezte, hogy csatlakozni fog. Tudni kell, hogy a háttérben vélhetőleg iszonyatos erők dolgoznak azért, hogy az utolsó pillanatig megpróbálják ennek a frakciónak a megalakulását meghiúsítani. Éppen ezért azt gondolom, hogy akár ad abszurdum el is húzódhat ez a folyamat. Ez lényegében csak abból a szempontból érdekes, hogy az alakuló ülésen választják meg az EP tisztségviselőit, elnököket, elnököt, alelnököket, szakbizottsági elnököket, illetve a questort, valamint a frakciók tekintetében történik a bizottsági vezetői pozíciók és tagságok kiosztása. Nyilvánvalóan egy még esetlegesen, de ezt most rendkívüli módon hipotetikusan mondom, hiszen nem látjuk még, hogy hogyan alakul az elkövetkező időszak, egy esetlegesen a későbbiek során megalakuló frakció tekintetében ezek a jogosultságok nem érvényesülnek. Ugyanakkor nem kizárt, hogy mint már létező frakció az önálló mozgástér lehetőségek keretében azért bizonyos szeletet ezekből a funkciókból, vagy egy szeletet abból a bizonyos tortából, amely a funkciók portfólióját tartalmazza, ki tud hasítani magának a frakció. Főszabály szerint nem, de miután történtek már furcsa dolgok az Európai Parlamentben, pozitív értelemben és negatív értelemben, ezt sem tudom természetesen kizárni.
Említette, hogy nagy erők munkálkodnak a háttérben, hogy megakadályozzák, hogy létrejöjjön ez a frakció. Ugye azt tudjuk például, hogy a Jogi és Igazságosság pártja Lengyelországból végül maradt a konzervatívok és reformereknél, ez tegnapi hír. Ugye ez az a pártcsalád, amelynek az egyik fő képviselője például Giorgia Meloni és pártja is Olaszországból, illetve amivel kapcsolatban nagyon-nagyon sok szó esett már itt ebben a stúdióban is arról, hogy milyen irányt vehet Európa, az, hogy mi történik Franciaországban. És ugye ott van Marine Le Pen is a nemzeti tömörülés, amely az első fordulót is megnyert az EP választások után Franciaországban, de jön a második forduló, és az identitás és demokráciát erősíti jelen pillanatban az EP-ben. Ugye a Liga, amelyről itt volt Olaszországból, akár innen érkezhet majd ebbe az új megalakuló frakcióba, és sokan azt mondják, hogy nagyon fontos lehet abból a szempontból, hogy milyen jövője lehet a patriótáknak, hogy hogyan szerepel akár a második fordulóban Marine Le Pen és a nemzeti tömörülés, illetve hogy azt követően ők akár hogy döntenek. Ezt a kérdéskört hogy látja? Az alakuló ülésen elmondta a magyar miniszterelnök, hogy a legerősebb cseh, a legerősebb osztrák és a legerősebb magyar párt, illetve párt alakulat csatlakozott elsőként ehhez a kezdeményezéshez, és az a manifestum, amelyet elfogadtak egyébként minden szuverenista, ha tetszik jobboldali, ha tetszik antiglobalista, ha tetszik a brüsszeli elit önkényével szemben hangot adni kívánó politikai mozgalom számára egy rendkívül jó lehetőség, hogy demonstrálja a béli szándékát és akaratát, hogy megváltoztassák Európát. Arra is felhívta a miniszterelnök úr a figyelmet, hogy 27 tagállamból 20-ban olyan pártok nyertek az európai parlamenti választáson, amelyek a változás ígéretével kampányoltak. Ugyanakkor valóban azt láthatjuk, hogy az ECR és az ID egyben tartása az szinte komolyabb érdeke a politikai elitnek, a néppártnak, a szociáldemokratáknak, a zöldeknek és a liberálisoknak, mint maguknak, ezeknek a formációknak. Gondoljunk csak bele, milyen kemény lépéseket tettek abban a vonatkozásban, hogy nehogy az ID és az ECR egyesüljön, mert akkor egy erőszövetség jött volna létre. Én azokkal értek egyet, akik azt mondják, hogy már középtávon is ezek a szuverenistának nevezett frakciók, de mégiscsak a status quo-t fenntartani kívánó, éppen ezért politikai értelemben sajnálatos módon nem bátor, egyes esetekben pedig gyáva politikát képviselő frakciók gyengülni fognak. És ha már a francia helyzetről beszélünk, az is tipikusan annak a példája, hogy van egy erős népakarat, van egy győztes, mint ahogy egyébként volt így Spanyolországban is és Lengyelországban is, és nem feltétlenül garantálható, hogy ők fognak kormányt alakítani, mert a semmiből most is egy egyébként populista népi front kinőtt, egy baloldali tömörülés, olyannyira fontos volt ennek a léte, hogy az egyébként korábban köztársasági elnök François Hollande képviselőként indult el. Ez azt hiszem, hogy precedens nélküli Franciaországban, hogy ha tetszik, csak egy sima képviselői pozícióért elindul egy volt köztársasági elnök, de óriási jelentősége volt annak a macroni mestertervnek, amelyet a baloldallal dolgozott ki, hogy esetlegesen a második fordulóban hiába szerepelt jól az elsőben Marine Le Pen, a franciákat a szokásos avit, a szélsőjobbal szembeni összefogásra szólítunk fel minden demokratát címszó alatt egyesítsék. Éppen ezért könnyen lehet, pláne mivel Jordan Bardella azt mondta, hogy csak abszolút többség esetén fognak hatalmi pozíciót elfoglalni, kormányozni, hogy megint fölülkerekedik, mint ahogy az elmúlt évtizedekben ezzel a trükkel mindig is fölülkerekedett a baloldal, illetve a mérsékelt centrista, alapvetően inkább balra húzó politikai közösség. És hogyha ezt nézzük, ez egy újabb ok lehet Marine Le Pen számára, hogy visszavágjon, és esetleg az Európai Parlamentben, ha tetszik, incsenbe
politikai értelemben az elitnek. Még egyszer, én azokkal értek egyet, akik azt mondják, hogy az ECR és az AD jelenlegi formában tökéletesen megfelel a balliberális elitnek, beleértve a néppártot is, hogyha bármilyen más csoportosulás megerősödik, pláne a Patrióták Európáért, az nagyon rossz hír ennek az önmagát, a hatalmát bebetonozni kívánó politikai brüsszelita, a birodalmi elképzelésekben gondolkodó politikai körnek. Jó reggelt kívánok, tisztelettel köszöntöm én is, Lomnici úr. Ön már célzott arra, és valóban ez a frakció most a tegnapi határidős dátummal nem alakult meg, de a frakció az megalakulhat a továbbiakban is. Ráadásul Dajs Tamás elmondta azt, hogy több tucat képviselővel számolnak, és amennyiben megvárják a francia nemzetgyűlési választások eredményét és ottani mandátumokat összeszámolják, nem zárható az sem ki, hogy akár a Marine Le Pen vezette párt, illetve a Bardel vezette párt majd beléphet egyébként a konzervatívok részéről az Orbán Viktor nevével is fémjelzett tömörülésbe, akkor viszont már nem lesz az, amit a brüsszeli elit szeretne és elképzelt, mert a balliberális brüsszeli elit pedig mindent megtesznek, hogy most még nem is alakult frakcióvá, elgáncsolják ezt a fajta kezdeményezést, de Orbán Viktor miniszterelnök pedig azt mondta, hogy ütőképes és erős érdemi jobboldali erő lesz majd ez a frakció, hogyha megalakul az Európai Parlamentben. Ezeknek a tükrében hogy látja a jövőjét ennek az esetleges frakciónak? Minden ilyen kezdeményezésnél tudni kell, hogy alapvetően kell egy felfutási idő. De mivel itt egyébként pedig működő pártokról, sikeres, akár több évtizedre visszatekintő múlttal rendelkező tapasztalt politikai entitásokról van szó, nem úgy kell rá tekinteni, mint egy újonnan alakult pártra vagy mozgalomra. Tehát itt a tapasztalat, a rutin, illetve az elhivatottsága de Gaulle-i elképzeléseket, az erős nemzetek Európáját képviselni kívánó közösség összefogása a mérvadó. Az, hogy maga ez a technikai keret, amit úgy hívunk, hogy parlamenti frakció mikor fog megalakulni, ha nem is azt mondom, hogy másodlagos, de az első és legfontosabb lépés az volt, hogy megalakult ez a közösség. És erős, határozott és mindenek előtt hatékony alternatívát tud felmutatni a korábbi alapvetően a státuszkót kiszolgálni hivatott frakciókkal szemben. Említettem, hogy ez a nyolcadik, ez a hét frakció gyakorlatilag nagyon nyugodtan és kényelmesen megvolt egymás mellett, úgyhogy a néppárt, a szocdemek és akár a liberálisok vagy a zöldek bármit el tudtak dönteni az emberek feje fölött, és valahogy mindig úgy alakították, mint hogy most is a politikai folyamatokat, hogy nehogy valamilyen módon kisebbségbe kerüljenek. El sem tudom képzelni, hogy a néppárton belül például milyen fenyegetések hangozhatnak el, hogy ott tartsanak bizonyos erőket, de ugyanez vonatkozik az ECR-re is. Azért azt ne feledjük el, hogy két oldalról is támadják például Giorgia Melonit, egyrészt folyamatosan a tekintetben, hogy nem finanszírozzák Olaszország államadósságát, nem finanszírozzák a gazdaságát, és Meloni szem előtt ott lebeghet a kép, hogy Berlusconit és hogyan tették tönkre elsősorban a németek és Angela Merkel irányából érkező támadások. És ott van a másik ügy, amely arról szól, és erről a Partito Democratico, a baloldal legnagyobb pártja is már beszámolt, hogy ahogy 2006-ban egyébként Gyurcsányék esetében, most is az Unió visszatartott egy fontos jelentést, hogy ne befolyásolja Meloni pozícióját a választásokon, ez pedig az olasz sajtószabadság romló helyzete, amely a jogállamisági jelentésben foglaltatik, és amelyet sajtóhírek szerint Ursula von der Leyenék azért tartottak vissza, nehogy ez negatív értelemben befolyásolja a választásokat Melonit illetően. Tehát Meloni lepaktált minden jel szerint a brüsszeli elittel, illetve a bizottság vezetőjével. Ez rövid távon lehet, hogy kifizetődő, de Európa szempontjából ezt mindenkinek meg kell érteni. Az a politika, amit Ursula von der Leyenék folytatnak, az biztosan a teljes megsemmisülés, de legalábbis a folyamatos lecsúszás irányába viszi az Európai Uniót. Nem véletlen, hogy olyan, ha szabad így fogalmazni, figurákkal teszik tele a brüsszeli intézményeket, azok csúcspozícióit, akik foghatóak
Roberta Metsola rajta volt a Nyílt Társadalom Alapítványok rendszerének megbízható szövetségesei listáján, amelyet a DC-lig szivárogtatott ki. Ursula von der Leyen nyakig ül a Pfizer gétben, még mindig nem zárult be az ügy. És azt is mondhatjuk, hogy a portugál részről az európai tanács elnöki pozícióját betöltő Costa is korrupciós botrányba keveredett a saját hazájában. Tehát, hogyha ezeket a tényeket nézzük, akkor fogható, zsarolható és mindenek előtt gyenge vezetőket választottak meg a legfontosabb pozíciókba, ami egyébként azoknak a malmára hajtja a vizet, akik a háttérből, mint lobbycsoportok, gazdasági és politikai érdekcsoportok, adott esetben transzatlanti baloldali érdekcsoportok így irányítani tudják az Európai Uniót. Ifjabb Lomnici Zoltán alkotmányjogásznak nagyon szépen köszönjük, hogy a rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen. Nagyon sok a feszültség, folyamatosan erről már sokat beszéltünk, a toborzó tisztek és természetesen a hatköteles férfiak között, akik mögött ott áll a teljes lakosság, családjaik, barátaik. Most egy hasonló, vagy hát tulajdonképpen megint precedens értékű történetről fogunk beszámolni, illetve meséli majd ennek Dunda Györgyön is, önbíráskodás történt egy toborzó tiszttel szemben az Ivano-Frankivszki régióban. Szervusz Gyuri, jó reggelt kívánok, hogyha jól tudom, erről neked videófelvételed is van. Mi történik pontosan a felvételen? Reggelt kívánok mindenkinek! Igen, a Kárpátaljában szomszédos Ivano-Frankivszki régióban történt ez az esemény tegnap, amire hát így ilyen formában, ilyen erőszakos formában eddig nem volt példa. Ugye ellenállásról az, hogy az utcán, amikor a toborzó tisztek férfiakat igazoltatnak, néha kialakult dulakodás, lögdösödés, Odesszában ugye mentősök verekedtek össze hadkiegészítőkkel, de ami Vorogta mellett történt, az eddig példa nélküli. Ott volt egy ellenőrző pont, ahol sorra megállítottak minden arra közlekedő férfit a hadkiegészítő munkatársa igazoltatták, akinek ugye nincsenek rendben a papírjai, ilyennel azonnal beszállítják a toborzó központba, és az ott élő helyiek, a környékbeliek ezt megelégelték. Egyébként ez a település jellemzően a turizmusból él, és értelemszerűen a vendégeket is elriasztotta, hiszen ki mer azon az útvonalon közlekedni, ahol zobott toborzó tisztek állhatják az útjukat. Ezért a helyiek fogták, és a videófelvételek alapján, amiről az egyik országos televíziós csatorna számolt be, hát bizony a szószoros értelemben megrohamozták, lerohanták ezt az ellenőrző pontot. Először a hadkiegészítő munkatársai még kisebb csetepatéba kerültek, nőket is lögdöstek, a helyi település lakosait, de utána a férfiak olyan dűbe keveredtek, hogy összezúzták a toborzó tiszteknek az autóit, gyakorlatilag az árokba borították. A videófelvételen egyébként ez is látszik, és a rendőrség munkatársainak a fellépésére volt szükség ahhoz, hogy még nagyobb bajt megelőzzenek. Egyébként is az egyik hadkiegészítő toborzó tiszt az olyan súlyos fejsérülés szenvedett, hogy a mentősöknek kellett ellátni a helyszínen. Ilyen jellegű, ilyen tömeges fölháborodás és gyakorlatilag lincs hangulat, hiszen a helyszínen lincs hangulat alakult ki, a videón jól látszik. Ilyenre még nem volt példa. Hát és hatásos volt a helyiek fellépése, mert hivatalosan közölték a hatóságok, hogy ezt az ominózus ellenőrzőpontot fölszámolják Vorogtánál, tehát sikerrel jártak. Ezek után az is elképzelhető, hogy más közösségekben is megpróbálják. Hát a szószoros értelmében a videó tanulsága szerint elkergetni a toborzó tiszteket. Az emberek félnek tőle, igyekeznek őket kerülni. Nem hiába van az erről Mitro Nataluha, kormánypárti parlamenti képviselő beszélt éppen tegnap, hogy információk szerint minden egy legalább 200-an próbálnak illegálisan elmenekülni az országból a zöld határon keresztül. Elképzelhető, hogy a valós szám ellenél is nagyobb, de ha 200 a számot veszük, ami egy parlamenti képviselő közlése, az havi 6000 próbálkozást, évi 72 000 próbálkozást jelent.
És hát azt is látjuk, hogy az elmúlt időszakban jellemzően már nagyobb csoportokban próbálnak az emberek menekülni. Kárpátalján is volt ilyen tömeges határ, áttörés Odessa megyében is 47 embert állítottak elő egyszerre egy akció keretében, és ez a kis videó, amit láttunk, ez itt Kárpátalján a Beregszázi járás egyik határállomásán történt, Magyarország irányába egy kisbusz sofőrje egy ilyen rejtett fal mögött a kisbuszában két hatköteles korú férfit próbált átsempészni, nem sikerült nekik, amint látjuk a határőrség felvételét, de már az embercsempészet mellett úgy gondolta, hogy 20 000 doboz cigarettát is megpróbál eljuttatni a határon, hogy még ennél is nagyobb legyen a haszon. Egy-egy ilyen átkelésére egyébként a hatkötelesek nem ritkán 8-10 vagy akár még 8-10 ezer dollárt, vagy akár még ennél is nagyobb összeget hajlandóak kifizetni, csak hogy biztonságos országba jussanak. Nagyjából egy percünk maradt, gyorsan arra kérnélek szépen, beszéljünk arról is, hogy korábban már volt itt arról szó, hogy ha valakit így mozgósítanak, hogy nem szeretne menni a frontra, mennyire lesz majd motivált ott a fronton, és erről beszélt lényegében Alekszandr Szirszky főparancsnok is, hogy azok a katonák, akik most érkeznek a seregbe és mennének a frontra, motiválatlanok, hogy ez hova vezethet. Mit mondott egészen konkrétan a főparancsnok? Igen, azt az ukrán hadsereg főparancsnoka mondta, miután látogatást tett a Donbászi fronton, több ott harcoló alakulat vezetőivel, tisztjeivel is egyeztetett, összefoglalta a helyzetet, elismert, hogy nagyon nehéz ott a helyzet, nagy az orosz nyomás, de az egyik legfontosabb mondandója mégis az volt, hogy arra panaszkodtak neki, hogy azok, akiket most toboroznak ebben az új rendszerben, ugye erőszakos módon, hiszen gyakorlatilag önszántából alig-alig akar már valaki belépni a seregbe, azokból hiányzik a harci morál, azok bizony nem lelkesek, tehát motiválatlanok, és a másik probléma a fegyverek, a megfelelő haditechnika hiánya, erről tegnap Zelenszky is beszélt, és a 206-os területvédelmi zászló tegnap egyenesen egy SOS segélykiáltást tett közzé a közösségi médiában, ők a Donetsk megyei Torez közelében harcolnak, és azt mondják, úgy küldik őket harcba, olyan teljesíthetetlen feladatokat rónak ki a hadsereg vezetői az ő alakulatuk számára, ami a katonáknak a gyakorlatilag a biztos halálát az említett zászló pusztulását eredményezi, ezért SOS jelet adott le, hogy hívják őket vissza, és ne küldjék a biztos halálba. Tunda György, köszönjük szépen, ma is jövő héten ismét keresni fogunk majd. Péter, neked is nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál ma is. Köszönöm, egész héten egyébként. Köszönöm szépen a lehetőséget. Tartunk egy pár perc szünetet, de tartsanak velünk, ugyanis lezajlottak a brit választások, és a munkáspárt elsöprő győzelmet aratott Rishi Sunak pedig elismerte a vereséget. Hogy ki lesz a következő miniszterelnök, erről is majd kérdezzük Haken Azt László tudósítónkat, de a test tudatosságról is szó lesz, hogyan étkezzünk nyáron a nyaralás alatt. Tartsanak velünk.